Sziasztok, üdv mindenkinek, itt vagyunk egy olyan adással, ahol olyan autók lesznek, amik szerintem már voltak, aztán majd a fiúk úgy is kijavítanak, hogy nem így van. Lesz velünk Infiniti G37 és lesz velünk Nissan 370Z, Roadster verzió belőle, full slickkel, ahogy hátranézek, és azzal fogunk kezdeni. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Van-e valami módosítás rajta, hiszen ezért 370Z-vel mentünk már itt Csak annyit. a gumi, csak a gumi. Csak a gumi, na mesélj János. Hát igazából ugye, ahogy látod, a futóművé, ez se így szériába így áll. Tehát hát ez alacsonyabban lenne. Ugye másfajta lamellás per van benne, egyébként abban is másfajta lesz. Ugye szerintem a legjobb az, hogy ugye barátok hozták a két autót, és egy ilyen párlóerő különbség van, mind a kettőben írt maga a program, de ami nekem fontosabb info volt, hogy azt mondták, hogy most így kb. Tudja a gyári értéket. Tehát ezek szerint alapban nem tudta. És igazából ugye az manuális váltós, de van benne ez a be lehet kapcsolni, hogy ha érted az jászfröccsöt, az pedig automata váltós, úgyhogy a legnagyobb különbség szerintem most az, hogy ezen slick van, azon meg normál gumi. Én mindig szeretem azt, amikor barátok hozzák, és meg akarják tudni, hogy nálunk ki a jobb, és ahogy meséltek a Nissanról a tulaj, a másik már rögtön lebaltázta, hogy ne promózzad már, Csabi, te mit vesz? Volt már ilyen 350-370Z-ből jó is, kevésbé jó is. Volt már slickes is, már minden. Volt már slickes is, Roadster, nem volt olyan is, hogy előszlik, hátul nem slick. Minden verzió volt már. Ahhoz képest ez egy nagyon egybetűnő autó, tehát úgy értem, hogy nagyon kis patikának tűnik, nagyon kíváncsi leszek. És ugye a srác nekem ismerőse, te hoztad az MX-5 turbót. Tehát, hogy amikor igen? Egymás előtt ment a falu két bikája, ugye a múlt heti SC 430 az egyik bika, és akkor most jött tehát, hogy ugye csak most mással is összeveszett a faluba. Jó, meg vagyok én nyugodva. Nézzétek meg azt az adást, az a Cayman S ment a MX-5 ő nekiugrik mindenkinek a faluba, én meg ott röhög. Igen. Nagyon király. És kacok, mondok majd időket, de játszátok le, hogy ki kezd. Kimegy a slickkel, még kimegy a slickkel, amíg még nem szakad ránk a jó eső. Igen. János? Ennyi volt? Én nem tudom, te mit csináltál? Na, még műsort nézitek, na gyerünk már! Ez meg, tényleg le akarod várni az esőt? Jó, megyek én. Menjél már, az melegítsd meg gyorsan. 350Z tuning van, 48. Itt van 370Z Slick, 49,628. De az szarabb volt, mint a 48,774-es Slick nélküli 350Z. Hát ez így van. Igen. Az egyébként azért az egy jó idő. Igen, és azért ez egy Roadster, azt ne felejtsük el. A 48,7 az egy jó idő tőle. Az erős. És akkor ez kézilátós, igen. Igen. ilyen végsebességek. Eddig ilyen 100-200. Jaj. De fura az indulás. Kuplungot hoztunk magunkkal, vagy az a faluban maradt? Meg most mi van? De úgy hallom, hosszú az áttétele. Az mindegyik 370Z. Igen, ugye nagyon hosszú. Valami arra vannak fejlesztve, hogy az autópályán tudja gyorsan menni, nem azzal, hogy gyerek a fagyarból. Igen. A hatodikat 280-nál kapcsolod. Igen. Ez emlékszem, ez régen is így volt, igen. Leéreget a koptató. Az a kis koptató, igen. Az leér. 101. Meg hosszú az áttétel, meg nagyon hosszú. Igen. Ne is nagyon hagyjad kihűlni a slicket, ezért, hanem ugorj be, azt nyomd a kört. Jó. Hogy a mi atyánk, ugye?
kormányzásnál fixen kétszer. Igen. Kör 49,419 ezred. Összidő 1 perc, 32 másodperc, 236 ezred. Hát az a sima még mindig jobb nála azért 7 tizeddel, viszont a másik slickesnél meg 2 tizeddel ott jobban. Majd azt is ki kell javítani, Roadster Slick. Igen, igen. Van egy kis szag. Igen, a kuplunggal majd vigyázzál, mert az Igen, hiába csúsztattam, még így is. elcsúszott a Aha. jövő hétig. Próbáltam finoman, de János, 49-419, ami 2 tizeddel gyorsabb, mint a korábbi slickes, viszont ugye volt akkor egy másik 370Z, ami meg ugye 48-774-et tud, annál azért 7 tizeddel lassabbat mentél, hát ment a kocsi. igazából én most ezt így nem nagyon értékelném, mert ugye menet közben leesett a telemetriának a tappancsa, ott libegett, ugye nem mertem vele gyorsan menni, mert ha leszakad az a sokba kerül, meg szétveri az oldalablakot, meg kopogott rajta. Azt nem tudtam. És a rajtnál? A rajt meg ugye próbáltam ugye finoman ráereszteni, de azt éreztem, hogy már ugye nagyon fogja, tehát hogy szerintem sok rá ez a slick. Sok rá ez a fajta slick. Igen, ez így. Szemi jobb lenne, nem? És ráadásul úgy van, hogy egy csomó ideig valahogy az elét nem úgy melegített. Tehát igazából a második körbe éreztem azt, hogy amúgy jól fordulna, ha erőltetném. A első körben. Egy ideig olyan jól tart, és utána eldobálja magát, és az elejére meg a hátuljára is igaz. Tehát olyan furcsa volt. Hát ugye... Az, hogy annyira alacsony, hogy itt kétszer notoriusan leír az első pici koptató. Aha, hát igen. Egyébként az egyensúlya nem lenne rossz tényleg, alapvetően. Nagyon finoman kell vele indulni. Igen, egy 3 km/h jobbat is tudod húzni. Szerintem mostanra talán már meleg a gumi, de... Hát igen, azért a pályaszléket azt nagyon nehéz megmelegíteni. Hát főleg így, hogy amúgy lassan nem tudom hány fokos az aszfalt. Szerintem visszamentünk a 21 környékére. Nem, 25 hatokon. Na, azért Csabinak mozdult a sikánba kellően. Mondom, olyan furcsa, mert egy ideig úgy érzed, hogy tart, aztán ilyen nagyon megmozdul. Tehát, hogy nem feltétlen. Ott nagyon bizonytalan megy át. Aha, igen. Megint ugyanez volt előbb is. Sikán közepén úszik meg neki kicsit. És már 20 kával lesz nekem direkt. Igen. Hát és utána ilyen nagyon hirtelen vissza, nehezen vezethető. Igen, most már látszott, hogy erőből csúsztatja be, hogy tudjon fordulni. Első kör 48,481 ezred. Na, ez viszont igen más. 1 perc, 31 másodperc, 67 ezred. Most már viszont alávágott tehát most már ez a legjobb 370Z. Igen. Itt már azért. Villám gyorsan nyomjuk a másikat is. Nem fog esni? Amúgy. Hagyjam járni? Hagyjam. Szerintem elfújhatod, szívó. Csabikám, nagyon-nagyon sokat gyorsultál, mert kereken 1 másodperccel sikerült javítanod, ami azt jelenti, hogy a legjobb 370Z, tehát hogy megverted azt is, ami volt, és a 350Z tuningot is még 1 tizeddel, úgyhogy 48-481.
Láttam, hogy már megfeszültél, azt már inkább fordított a csúszással, de így nagyon jó volt. Meglepett, hogy így csúszik. Én azt hittem, hogy nem fog csúszni, de erőben is azért úgy rendben van az autó. Én nem tudom, hogy most tudja, hogy gyárít vagy nem, de most nem gyenge, az biztos. A rajtnál próbáltam csak finoman meggurítani, és utána gyorsítani, látva, hogy jobb is lett sokkal. Igen, tehát, hogy itt a kupling problémák miatt biztos, hogy azon másokat fogott. Utána mondom, hogy nem számítottam rá, hogy ennyire fog csúszkálni a hátulja, de csúszkált slick ide, slick oda. Azért ez nem egy vérmes tapadású slick. Egyébként élvezetes volt, csak azért egy kicsit ilyen küzdősportos, tehát azért ez egy darabos, nem egy finom irányítható jószág. Csak hogy egy időt még mondjak, ugye a múlt heti C43 2019 az 200 lassabb például. Tehát, hogy pedig a két autó az homlok egyenes, tök más. Igen, tehát... igen. Csak hogy annyira ott van a környékén, hogy azért gondoltam, hogy ezt megemlítem. Egy kis szünet, és már is térünk vissza, és megyünk infinitizni. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Volt már nálunk Infiniti, az biztos. Csak akkor emlékszem a sztorira, hogy a... Tuti nem piros volt. Nem piros volt, fekete, téli gumival, és emlékszem, hogy azért vette a tulaj, mert hogy egyszer már egy hasonló autó megvédte az életét, tehát egy ilyen jó volt a történet, de most talán olyan autó jött, aminek idevaló a gumia is. A Federal? A jó Federal? Nem baj, de legalább nem téli, már ez igen, is öröm. Az, még bármi lehet. Meséljetek, mert ez nem S kivitel, mit változtat ez meg, hát ez mennyire széria? Egyébként szerintem S. A tulaj bólogat. S. Akkor megint rosszul van a listában. Azért, mert fordultam és láttam áttért, úgyhogy helyzeti előnyben voltam. Akkor te többet tudsz, mint mi. Bocs, én listában de láthattad volna Bézén. Na. Tessék. De egyébként a kérdésed másik felére abszolút nem széria, tehát ennek is írt a kompjútere. Ebbe is állítható futóműben láthatod, hogy azért a másik, amíg széria volt, nem így állt az úton. És ugye ebbe is ki lett cserélve a sper, úgyhogy ebbe torzen van. Aha. Meg ugye ez automata, és így majd a kormányról kell váltogatni, ezért kérte a srác, hogy onnan próbáljunk, mert az úgy jobb. Úgyhogy alapvetően ez is egy tuning G37, tehát a másik a széria volt, amivel mentünk, téli gumival, ami nagyon jó kombo volt. Ez meg ugye, ez meg egy, hát nem tudom, hány fokos tuningnak nevezzük ezt, vagy, de igazából szerintem minden eleme más, tehát hogy így... Megnézegetjük mondjuk így, hogy a slick ellen azért nem sok esélye van szerintem. Nem vagyok abban biztos. Meglátjuk, az sem volt egy acélos a slickje. Egy idősebb slick volt. Hát igen, bár mi szeretjük az ilyen pihentetettet, de... Ennyire nem. Ő már azért iskolában járóskor. Igen. Játszatok le, és akkor valaki melegítse meg úgy a van, pirosat. a lányát leviszi a kis csoportba, a gumikat meg beadja a nagyba. Körülbelül. Ő nyert. Ki ő? Te. Megyek én? Menjél, melegítsd. Addig se ázol meg. Így van. Ja, nem esik. Szerintem. Pessimisták vagytok? Mi nem? Te menekülsz. Az van, hogy Infinityből eddig 4 autóval mentünk, és a legeleje meg a legvége is M35 hibrid. Az mennyire kínos. Hogy tudtatok 4 másodperc különbséget kiautózni abból a szörnyből? Hát ezt most így nem tudom. Csodálatos. Jó, nem azért, az is valami téli gumis? Azért nagyobb összeget tudnék fogadni, hogy ez a legjobb Infiniti idő lesz. Hát ha valami nagy árulás nincs, akkor annak kell lennie. Igen. Főleg, hogyha azt mondjátok, hogy még föl is lehetne venni a versenyt, akkor 48-49-et várunk. Tervileg motorerőben ugyanott van a kettő, ugye mind a kettő mérve volt, mind a kettő egy írt programmal van, úgyhogy azt mondták, hogy összesen 3 lóerő a különbség a két autó között, az elenyésző. A pirosba automata váltó van, úgyhogy az lehet egy különbség, az viszont roadster, tehát ott még súlyban van. Meg egy picit több a súly. Igen, úgyhogy de slick, szóval hogy azért vannak különbségek. Én arra leszek kíváncsi, hogy például a hajtásban mennyi megy el így ilyen szempontból, hogy az automatával is olyan erősnek érződik-e, mert az kifejezetten jó erőben volt érzésre. Nagyon kíváncsi vagyok én is, mert mindig szeretem ezeket a fajta összehasonlításokat.
Jánosnak is mozdul a... Akartam mondani, János langyosnak ítéli a tájat. Igen. Te majd rajtolsz is egyet, mert ő csak burnout-olt, úgy látom. Meglátjuk, megpróbálom. Fura hangja van. Mármint, hogy így a váltó miatt. Igen. De nem történik lassabban számomra, mint a Nissan. Nem. Három alasan. Igen? A 150. Lehet, hogy a jó kis 8 éves gumi azért jó volt. Mint a remek Federer? ott azért dolgozik már az engine. Alig csúszkál vele egyébként. Igen. Szépen próbál menni. Ennek az első koptatója se ér le annyira. Ugye a Nissannak mindig leért. Igen, hát az annyira alacsonyra van. Első kör 50,253 ezer. Ajjajjaj. 1 perc, 34 másodperc, 277 ezer. Az lassabb. Igen, azért az 1,8-al lassabb. De cserébe a legjobb Infiniti, még így is. Ez megvan. De ennél azért jobbat kéne. Nyomjad! Hát... ha ennyi, de hát... Nem annyira acélos. Jánosom 50,253, úgyhogy 1,8-al lassabb, ha a Nissanhoz hasonlítjuk, de egyébként Infinitiből azért a legjobb idő, mert az eddig vezető másodszor M35 az 50,758 volt, nyilván teljesen más autó. Itt meg ugye 50,253-nál vagyunk, ami azért egy 240. idő. A nem olyan régen tesztelt Prelude mögött van ezredekkel. Aha. Hát ami egy 400 lovas Prelude volt. Igen. Szemészlikkeken. Igazából furcsa, mert jó erőben van, én azt érzem. Aha. A váltó az méltatlanul rossz hozzá. Igen, hát azt hallani is, hogy... Itt mikor elmentem előttetek a egyenesbe, és felváltok egyet, és így felbömböl, majd így belerúg egyet. Tehát, hogy igen. Az furcsa, tehát hogy nagyon furcsán működik. Hiába mentem kézi módban, néha felváltott egyet, és még a kanyar közepén kellett kotorásznom, hogy visszaváltson abba a fokozatba, amiben én szeretnék menni. És lassan vált, és ott például én felváltottam elvileg 2-t. Tehát nyomtam 2-t, de csak egyet váltott fel. Tehát, hogy így, úgyhogy az nem egy erősség a váltó. A motor jó, szerintem a futóm is kb. Jó, hát érezhetően sokkal kevesebb a tapadás, mint a... Nyilván, de hát tehát, ugye ez egy... azt nem lehet kitippelni, hogy az első körben még kicsit hideg volt szerintem, de... Mondom, szerintem a motorja tök jó, meg a futóm is jó, egy jobb gumival még jobb lenne. A váltó a gyenge pont itt, de az eléggé. Meg egy kicsit ilyen, a Sperje az egy kicsit ilyen driftes üzemmódot szereti. Igen? Aha. Hát ilyen eldobogatós. Csabi alatt nem volt rossz a váltás. 102 ugyanannyival ment át, mint te. Néha a visszaváltás is olyan lassú, és akkor közben nincs motorfékhatás, meg semmi, tehát hogy nem sokat segít rajta. Ez egy fokozat a fejebb? Azért, amikor egyébként így nagyon lepadozzatok, akkor ott fönt azért komoly hangja van ott. Meg jól is megy. Tehát szerintem maga a motorja jó. Az a váltóval nem tud kibékülni.
szépen ment, de mondjuk főleg a második körbe. Ott már látszik, hogy megtanulta. Időmérés, első kör 49,835 000. Azért egy 4 tized. Összidő 1 perc, 34 másodperc, 282 000. Így 1 másodperccel van lemaradva, az meg már azért nem olyan vészes. A handicártom előtt van minimálisan. Ha érdekel. Meg az IS200 V8 lap előtt. Az is ugye egy ilyen nehezen vezethető valami volt is. Igen. Egy jó 4 tizedet sikerült faragnod az időből, 49.835, amivel azért abszolút is sok helyet szereztünk, meg így gyakorlatilag 1 másodperc a különbség a két autó között, azt pedig azt gondoljuk, hogy nyilván a slick miatt az már nem olyan rossz. Azt éreztem, hogy a második körben már egészen megbarátkoztál vele. A váltó az nem, ha manuál, ha nem, az egy külön életet él, tehát 1 másodperc nem csak a slickben van, hanem a váltóban is, tehát én inkább ilyen 50-50-nek gondolnám. Én azt mondtam, hogy méltatlan a kocsihoz, mert minden más elő sokkal jobb. Igen. Tény, hogy ez nem annyira darabos, mint az, tehát ez egy sokkal lágyabb autó, sokkal harmonikusabb. Igen, viszont ez a váltó, ez nincs összhangban ezzel a teljesítménnyel, vagy hát meg szóval... az semmit nyomogat. Nem. Megadod a parancsot, elmegy kávézni. Körülbelül néha belecsipok, hogy inkább most mégse, aztán belevált, vagy mégse vált vissza, szóval, hogy valamit csinál. Tehát ha valaki egy ilyen autóval, valószínűleg simán autópályán, vagy országúton közlekedni jó. De valaki ezzel sportosan akar, akkor muszáj manuálisan, mert és arról nem beszélve, hogy lehet, hogy ugyanazt a teljesítményt tudják, de a váltó biztos, hogy veszel belőle, vagy én nem tudom, de... Nem is érezted ugyanannyira erősnek így a váltó miatt? Az erősebbnek érződik szerintem. Vagy lehet, hogy csak azért, mert jobban tudod szabályozni a fordulatot, igen, meg... Arra, amikor a gáznyomod azt csinálja, ember meg ilyen... szeretné, ez meg amit ő szeretne. Úgyhogy innentől kezdve ez egy ilyen esetleges valami volt. Urak, azért köszönöm a napot, mert nem volt ez olyan rossz, megúsztuk az esőt. Köszönjük nektek is, hogy itt voltatok, keresetek bennünket Facebook, Insta, YouTube, jövő héten pedig találkozunk. Sziasztok! Az Infiniti esetében szerencsére tökéletesen működött a telemetria, így tudjuk, hogy a 0-60-as gyorsulás Csabié 3,214 000 másodperccel, ami a rajtokat tekintve nem meglepő. A maximális sebesség Janinál realizálódik a második kör hosszú egyenesében 120,32 km/h. A maximális gyorsulás nem meglepő módon nem annyira erős eredmény 0,75 G Csabinál, míg a maximális lassulás cserébe jó 1,19 G Csabinak a legelső féktávján. A maximális oldalgyorsulásunk mutatva, hogy a gumi nem volt annyira rossz, 1,18 G. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.